Először is meg szeretném köszönni a figyelmet, azt, hogy követitek a munkásságomat. Az új weboldalam 2 nappal ezelőtt indult, érdemes követni, blogomat is írom, úgyhogy új információk fognak megjelenni. Bármilyen munkát végzek, bármi történik, arról megpróbálok egy rövidebb beszámolót tartani. Beleláthassatok az életembe, abba, amit nap mint nap teszek, ahogyan nap mint nap élek. Ez egy betekintés egy kis világba, amit én készítek magamnak, én alkotok, én tartok a megfelelő irányban. Ez nem könnyű, főleg úgy nem, hogy úgy döntöttem, hogy a nyilvánosság elé szeretném jobban magamat helyezni. Nyilván ennek lesznek pozitív és negatív következményei, de állok elébe, és hát nézzük, hogy mi is történik.